Benito-Ventőtől a mormotás fiúdalát. Sok szép országban laktam én, avec la marmotte, de enni mindig kaptam én, avec la marmotte, avec la marmotte, avec la marmotte. Így éhesen nem búcsúzom, avec la marmotte. Egy jót eszem, s egy jót iszom, avec la marmotte. Avec la marmotte. Avec la marmotte. Köszönjük szépen. Elnézést kérek. Hadd tegyem hozzá igazgató úr László szavaihoz, hogy szerényen elhallgatta, hogy ugyan a kereszt faanyagát én biztosítottam magyar földön, ezt az öreg anyagot, de hát a keresztet ti viteleztétek ki, amit köszönünk. Polihisztor, Naményi Koncz Nándor. Meleg szív, ha nincsen, mit ér az éles ész? Ha gerinced laza, semmi az egész. Naményi Koncz Nándor verse volt. Naményi Koncz Nándor ifjúságom egyik nagy tanítója volt. A kertek alatt, a Potyli patakon túl, vagy Magyar utcai kertjében oktatott arra, hogy miként lehet értelmezni lét és nem lét dolgait. Grandiózus jelenség volt. Bokáig érő, ódon viharkabátban, bottyán irdatlan könyvet egyensúlyozva áldogált a Potyli partján, és eltűnődve olvasott. Körötte kecskék legeléztek vidáikkal. Nonkonformista kamasz képzeletemet azonnal tűzbe hozta a Hosimire emlékeztető, kecske szakállas, őszférfi. Tisztelettel köszöntöttem. Viszonozta, és éreztem, amint tekintete áthatolt csontjaimat. Egy könyvet olvasok, mondta. Óriás terjedelmű, ám nincs benne semmi, mégis a legfontosabbak egyike. Így ő. Én ámulattal hallgattam. Nem hallottam ilyen beszédet akkoriban sűrűn. Ráéreztem gondolatában a paradoxonra, mert olvastam hasonlókat, Zent, Dosztojevszkijt is. Értelmem megnyílóban volt a paradoxon igazsága előtt. Így indult barátkozásom, és évekig folytatódott aztán is, hogy leérettségiztem a Landlerben, és elhagytam Kanizsát. Naményi Koncz Nándor remeteként élt kecskéivel, még kutyája sem volt. Pár literke tejből, kertjének gyümölcseiből, és abból tartotta fent magát, hogy hébekorba vásárolt egy-egy liternyit tőle valami segítőszándékú ismerős. A különc nem helyezkedett el sem vállalati, sem egyéb közösségben a háború után. Magányos bölcs volt, aféle Zalai Diogenész, édesanyja halála után magára maradt végleg. Elmesélte, hogy megőrizte szűzességét, mert Sziva Évájával szerelme nem teljesülhetett be. Éva finom família sarja volt, és Nándor a hölgy családjának határozott biztatása ellenére sem akart betolakodni előkelő köreikbe. Hamvas Béla nevét elsőként tőle hallottam. Mindenek felett prófétaként tisztelte. A láthatatlan történet jelentőségét egyenest a Biblia mellé helyezte. Bármely társadalmi rendszerben ilyen lett volna, magányos, profetikus, monumentális, spirituális és tüneményes szellemi bőség birtokosa. Ember, aki szinte semmiből élt nagyúrként. Benső nemessége glóriaként halványan izzott körötte, miközben minden ócska és elnyűjt volt rajta. A 20. század nagy találmányának a gumicsizmát tartotta, nem kevésbé kedvelte a biciklit sem, amivel városi és hegyi otthona között járt. A Magyar utca 39-ben
Mára nyoma sincs házának, a közműveket ősidőktől kikapcsolták, hiszen nem volt miből fizetni a számlákat. Ám voltak könyvek, doh és dohot lehelő terítők, függönyök, és egy levitézlett sárga zongora, amiből feledhetetlen dallamok varázsoltak kezei. A különös, szomorú hangok a jeges űr határtalan közönyével és szívének nagy melegségével terhesen sohasem röppennek el emlékezetből.